Jól van, rendben. Gyere kicsi, Vindulandus, apu eléggé siet. Szerintem ez a tej már nem jó. Az kizárt dolog. Ellenőriztem a tejet. Rajta, egyél. Mi lenne, ha ma csak sütit ennél? Apu, holnap süthetünk palacsintát? Kicsim, nem tudom, hogy megvan-e hozzá minden, ami kell hozzávalóilag és hozzáértésileg. Majd segítek. Jobb ötletem van. Graciela süt palacsintát, beteszi a mélyhűtőbe, és holnap kiolvasztjuk és megesszük. Na jó? Hát én nem így gondoltam. Mozgás, Iszkiri! Hé, nem pakoltad be az őszünnepdalokat. Jézusom. Élnek neked a vállalatokról? Van még pár vállalat, amikről szeretném, ha megkérdeznéd őket. Lehetséges? Te is megkérdezheted. Én is megkérdezhetem? Oda mehetek vele? Igen, nagyon jó lesz. Jó van. Itt kicsit több a hely. És most mit csináljak? Fogom Jól a van, rugát, oda teszed az oda teszem az arcodhoz. arcomhoz. És aztán kis körökben dörzsölöd. Jó, dörzsölöm Így kis mi? körökben, jó? És most felteszed a fejedre, így. Jó, megvan. És most? Most a fejedben hívod őket, miközben forogsz körbe-körbe. A fejemben hívom őket, miközben forgok körbe. Igen. Jól van, forgok körbe. És forgok. Forogj még. Körbe. Forogj még. Jó, forgok körbe. Hívod őket a fejedben? Igen. Jó, akkor csak forogjak egyfolytában körbe-körbe? Mert kezdek ám egy kicsit szédülni. Jól van, ott vagyunk. Hát nem gyönyörű. Gyere, apu, gyere! Erre van az erdő. Nagyon szép erdőben laknak a hercegnek. Nem, meg... Szert és nem játszik szépen a többiekkel. Azt mondom, eladni. Ó, tényleg? Tudom, kissé különösen hangzik, de valami mást is tudnia kell. Hogy nagy a feneke? Hatalmas a feneke. Elfér rajta egy polc. Hogyha megnézi a dárbakon felduzzasztott évvégi átforgatását, meglátja, hogy szép a haja, és a fiúk mindent nézik. Ha ő azt mondja ágyba pisil, akkor ágyba pisil. És mit mondott még? Ez a kis cég azt mondja, oui, egész hazáig. Azt mondta, vi. Igen, egész hazáig. És az emberekbe veszik. Méghozzá milliókért. Undi. Fúj, undok. Rod, ebben valami látnokhoz jár. Nem tudok róla. Bezseg, mint az üdítő. Akkor ő a látnok? Nem hinném, hogy az. Elég nagy ahhoz, hogy sminkeljen. Szóval más minkelet. Vágod a témát. Érett a befektetés. Jöhet a kozmetikaipar is. Én kifejezetten arra gondoltam, hogy ezüst rózsaszín köröm van. Értem, hogy mondod. Abból én is vennék. Haver, az az enyém. Hé, van annyi szájfény, hogy jut mindenkinek. Az Agrokó egy bőgő masina, egy anyámasszony katonája. Ez lenne az elemzése? Igen, ez? És maga azt ajánlja, Adja hogy... el. El a bőgő masinával. El a bőgő masinával. Ez valami tréfatom? Nem kár, nem az. Mert úgy tűnik. Tudom, kissé új szer.